Sziasztok srácok, itt mindenki, itt a Papi Gameplay, és ebben a mai FC Mobile-os videóban ebből a pakból fogunk bontani egyet. De nem csak ezt fogjuk csinálni, hanem hogy szerintem ebben a mai videóban még egy csapatépítés is lesz. Mert én ezt a Böllert szeretném leváltani. Szerintem egyébként nem valami jó. Tehát, hogy ugye Exchange-ből szedtem ki, de szerintem nem valami jó. Ugye a Heroes-os Exchange-ből, de itt egyébként bele is rankapolok ebbe a izébe. Hogy hívják be? Parklisun. Jó, menjen. Egész jó kis kártya lett. Nézzük meg. Megjön. Ezt adom. Ezt is szerintem tréningelem. 20-asra nem lehet, gondolom. Hát igen. Nézzük. Egy ilyen 17-es, 18-as, legyen egy 17-es. Na így már jó lesz. És akkor menjünk is, innen kifele. Szerintem akkor most ebben a Team of the Season-ben fogok nyomatni hogy hívják, TOTS Arénában ilyen head-to-head meccset. Kinyitom ezt, az ajándékot. Egyébként mindenkinek ajánlom, főleg hétvégén, játszogasson sokat, mert én ugye a hétvégén ezzel már játszottam, és azért nem hallottam olyan keveset. Ezt már azért itt tartok. Ez már nem olyan rossz, már majdnem a fele megvan. A Premier League-ben meg már szerintem több, mint a 3/4 megvan. Itt hiányzik konkrétan 4 darab. Tehát egy ilyen, akkor bocsánat, 3. Meg egy ilyen. Egyébként kíváncsi vagyok az ilyen... Hol van itt olyan pak? Mindegy. Egyébként ez a tocikon, ez nem tudom, hogy nekem hogy fog összejönni. Mert ugye oké, most van 40 ilyen pötyim. Itt egy 125, hát ez szerintem nem korrekt. De egy ilyen 225-be kerül eszméletlenül sok. 500 gem az mióta kerülne 100 ilyen pötyibe? Hát az 5 nap munkája. Egy ilyen meg... hadd számoljam ki. Hát majdnem 2 hét munkája, mire összeszedsz ennyit. Tehát ez nagyon durva, és itt is van ilyen, meg itt is. Tehát nem tudom. Na mindegy, itt akkor megyek ilyen head-to-head meccset. Remélem legalább a drive meg lesz, tehát... Elszóltam magam, nem lesz meg, az biztos. Ez... hát erre csak ennyit tudok szólni tényleg, hogy... Mert ez egy olyan... Jesszusom, hát itt ki fogok készülni.
Csoda, hogy elkaptam. Na hát látjátok. Ez nem is olyan jó, vagy mi? Csak sok a lóvé. Na. Hát, ez jó. Haló? Na. Oké, itt most... Ezért egyébként miért nem kaptam szabadot? Hát tisztára föllökött. Ez most komoly. Itt van ez egy gólya. És nem. Gyerünk! Viszem. Úgy. De miért oda passzolsz? Jó. És elfejelijezted. Kent itt nem is vagyok olyan rossz. Mi? Figyú. Belevom a gólt. Tök jó. Nem gondoltam. Na, nem. Pápá. Nem jössz ide. Gyerünk. Jó. Oké. Jó, oké. Jesszus Mari. Jó, oké. Hála Istennek. Fél idő. Légy szíves, nem. Nem. Oké. Jó. Futás. Ter Stegen elkapja, vagy Ter Stegen. Ki hogy mondja. Nézzük. Léci. És ezt... Jó. Oké, Parkinson. Völler. Vissza Modricnak. Még egy... Jó! Hát már biztos, hogy nem ver meg. Nem gondoltam volna. Látjátok? Csak videózni kell, azt már jönnek is a sikerek. Na. Gyerünk. Jó. Oké. Jó. Oké. Zico. Zico. Te se vagy egy jó csatár. Jó, oké, ez gól. És nem... Haló, mi van ezzel? Hát ez konkrétan csoda. Ez nem tud játszani, vagy mi van? Szabálytalankodni akarsz?
Ez hova megy? Örülhet, ha nem lövök neki még egy gólt, úgy körülbelül. De easybe megverem 2-0-ra, és ott vagyunk. Na de akkor szerintem most bontsuk is el a nagy pakkot. Ami nem olyan iszonyú nagy, de szerintem ez jó lesz. Ez jó lesz. Én egyébként erre gyűjtök, meg egyébként valaki erre gyűjt, valaki erre. Szerintem az ilyenekbe, meg az ilyen nem szabad belemenni, mert nem tudom, nem éri meg. Itt vannak az utanak. Aha. És akkor jöhet a store. Na. Légy szíves. Jó. Konyurg. Legyen effekt. Hát nem jött effektes. De viszont akkor itt és most ezt eladom. Legalább 8 milliót ér. Aha, Davids. Még nem is jó a csapatomba. Eladom itt 8 millió 500-ért. És akkor várakozunk, míg megjön ezt a pénz. Hát meg is jött. Oké. Akkor itt belemegyek. Akkor veszek valamit. Ez jó lenne. Mindegy. Egy ilyen gondolkozom. Open. Hadd nézzem. Hát nem olyan jó. Nem tetszik. Vlahovic se tetszik. Ő egyébként nem rossz. Gondolkozz. Aha. Hát, ez aztán nagyon nehéz döntés. Mert én azért szerintem 95-öset szeretnék. Nézzük ezt a bóvant. Szerintem legyen ő. 94, 96, 94, 96, 96. 101, 94. Hát, és ő. Vagy legyen ő. De őt is csak 95-ösen tudom megvenni. Nézzük. 94, 92, 95. 29 millió. Jó, tudjátok mit? Legyen ő. Így nem tudom. Na. Akkor gyere. Na, meg is kaptuk. Akkor szépen be is teszem a csapatba. Szerintem ettől még nem lesz 98-as. De
Hát igen, nem is lett. Megnézem egyébként. Ez tök jó játékos szerintem. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8. Jó legyen 5. Ez jó játékos lett. Még itt ellövöm a skill pontokat, hogy nézzem. Szerintem a passing. Hát, na. Jól legyen a shooting. Oké. Na, sziasztok srácok! Ennek a mai videónak is vége lett. Pa!